Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma meglepően egy megoldott esetet hoztam nektek, meglepően nem csak nektek, hanem nekem is, ugyanis elkezdtem utána nézni ennek az esetnek, és félúton voltam a szöveg írásával, mikor azt olvastam, hogy ebben a hónapban, szeptember 21-én a rendőrség végre 90 év után felfedi a gyilkos kilétét. Szóval még egy meg nem oldott esetnek indult ez az egész. Íme itt vagyunk, és a videó végén elmondom nektek, hogy a rendőrség szerint ki követte el ezt a gyilkosságot. Mielőtt belevágunk viszont a mai esetbe, egy szponzorált szegment következik. Az eset, amiről ma beszélek, 1933-ban történt Csehszlovákiában. Hasonló eseteknek nem csak azért nehéz utána nézni, mivel más nyelven van, és mindent Google fordítóznom kell, hanem azért is, mivel gyakran nem kapok hozzáférést egyes újságcikkekhez, vagy hivatalos dokumentumokhoz, vagy videóanyagokhoz, mivel nem vagyok az adott országban. Ezért is vagyok elképesztően hálás a Surfshark VPN-nek, hogy segít megoldani ezt a problémát. A Surfshark egy olyan Virtual Private Network VPN, ami biztosítja a biztonságos és nyomon követhetetlen böngészést, és elrejti az IP címet. Nem csak biztonságot nyújt internetes böngészés közben, hanem 2 kattintással át tudod állítani a virtuális tartózkodási helyedet, ezzel hozzáférni olyan információkhoz, dokumentumokhoz, videókhoz, melyekhez addig nem férhettél hozzá. Ha úgy érzed, hogy ennél több védelemre van szükséged, akkor a Surfsharkon keretén belül felhasználhatod a Surfshark antivírust is, mely segít vírusmentesen tartani az eszközeidet. A lényeg az, ha mélyebben utána akartok nézni különböző bűnügyi eseteknek, különböző külföldi bűnügyi eseteknek, mindenképp segítségre szolgál egy hasonló VPN. Szerencsére a Surfshark nem csak nekem, hanem nektek is segít ebben, mivel nézőim vagytok, és ők szponzorálnak engem, jelentős kedvezménnyel kaphatjátok meg a VPN-t. Hogy megkapd, annyit kell tegyél, hogy felhasználd azt a linket, ami a leírásban van, vagy pedig, mikor megvásárolni akarod, beírod a Karolina magyarul kódot, és nem csak jelentős kedvezményt kapsz, hanem 3 ingyenes hónapot is. Köszönöm szépen, hogy szponzorálják ezt a videót, valóban minden nap használom a terméküket, és nagyon sokat segít abban, hogy különböző eseteket tudjak nektek bemutatni. A videó végén elmondom még egyszer a promókódomat és ezt az ajánlatot. Ez volt a szponzorált szegment vége. Ma Otili Vranska esetéről fogok nektek beszélni. Otili 1911. március 9-én született Bereznóbányán, Csehszlovákiában. Apja utcaseprő volt, akinek, Otilit beleszámítva, született 4 lány és 1 fiú gyermeke, a család szegény volt, és ez nyilvánvaló hátrányokat jelentett. Otili 11 évesen elszökött otthonról, majd egy adott pillanatban a fiatalok börtönében töltött 3 évet. 18 éves korában megint letartóztatták, most már azért, mivel hajléktalan volt. 1933. márciusában Prágába költözött, ahol munkát akart keresni, dolgozott szobalányként és pincérnőként is, de ezeket az állásokat nem tudta sajnos hosszú távon megtartani. Mivel nehéz volt számára a megélhetés, elkezdett prostituáltként dolgozni, ezt nem a mai értelemben tette, vagy csak félig, hogy mondjuk így. A lány randikra járt férfiakkal, és cserébe ezek fizették a hotelt és a vacsoráját, igen, le is feküdt néha ezekkel a férfiakkal, de nagy létszállásért és ételért tette. Nagy vágya volt, hogy férjhez menjen. Amúgy megjegyezném, hogy akármilyen oknál fogva volt prostituált. Alá kell húzzam, nem érdemelte meg, hogy meggyilkolják. A nagy okosok az interneten szeretik a prostituáltak ellen elkövetett gyilkosságokat és agressziókat abba a kategóriába sorolni, hát igen, megérdemelte. De ha bűnügyi esetről nézem minden nap videókat, és még mindig nem jutott el az agyad odáig, hogy bármilyen áldozat épp annyira áldozat, háttértől és élettapasztalattól függetlenül, nem tudom, mit mondjak, nincs értelme a diskurzusnak a része legyél szerintem. Otili gyakran járt bárokba táncolni, főleg a Politikai Holtás nevű szórakozóhelyre szeretett menni, ahol imádta a zenét, és itt folyékonyan beszélt magyarul az ott dolgozó roma származású zenészekkel. Nem tudtam meg, hogy milyen családi kötelék folytán beszélt magyarul, vagy mivel szlovák származású volt, de beszélt magyarul. Esetünk 1933-ban kezdődik, augusztus 31-e. 22 éves Otili olcsó hotelekben élt. Azon a csütörtök reggelen találkozott a lakás béradó nőjével. A nő megkérte, hogy fizesse ki a lakbért, és figyelmeztette, hogy ne menjen haza éjfél után. A lány azzal dicsekedett neki, hogy aznap remek napja lesz, ugyanis találkozni fog egy befolyásos kapitánnyal, József Peknivel, aki megígérte neki, hogy elveszi majd feleségül. A nap többi részét barátnőjével, Bożena Welingé-Grovával töltötte, aki később megerősíti, hogy Otili mindenképp elindult a kapitánnyal megbeszélt találkozóra. Az este nem indult jól, ugyanis a kapitány egy Antonia Koklesová nevezetű
prostituáltal érkezett meg a találkozóra. A két nő minden forrás szerint ismerte egymást, de nem voltak jó kapcsolatban. Ottilie nyilvánvalóan kényelmetlenül érezte magát, és ennek hatására, ahogy megérkezett, konfliktusba keveredett Antóniával. Minden forrás szerint hamar megoldották ezt a félreértést, majd hárman elmentek a közeli Kupcu étterembe. Egy adott pillanatban Ottilie rájött, hogy túl késő van, hogy hazamenjen, ugye megmondták neki, hogy ne menjen éjfél után vissza. Ekkor Antónia felajánlotta neki, hogy aludjon nála, de ezt a lány visszautasította. Azt mondta a két személynek, hogy ismeri a közeli Rokokó nevű bár egyik dolgozóját, és nála fog aludni. A férfit később kikérdezik, és az elmondja, hogy nem dolgozott aznap éjjel, de nem is ismerte Ottilie-t. Ezt megkérdőjelezném, mivel ennél több oka is volt letagazni, hogy ismerte volna a lány. A három személy 11 óra körül elvált a Karlov hídnál. Nem lehet tudni, hogy miért, de úgy tűnik Ottilie mégsem ment a Rokokó bárhoz ezután, hanem a politikai holttest bár felé vette az irányt. Mikor megérkezett ide, szemtanúk szerint egy magas, szőke, göndörhajú férfival beszélgetett, és ennek a társaságában muskotájbort fogyasztott és almát. Utoljára éjfél után látták, mikor a Schmelhaus étteremnél volt. Ugrunk most egy kicsit az időben, szeptember 2-a. A pozsonyi főpályaudvaron egy vasúti munkás talált egy bőröndöt, a 302-es gyorsforgalmi vasút egyik vagonjában. A vonat a prágai Masaryk pályaudvarról érkezett aznap reggel, és a bőrönd meglepően nehéz volt, barna színű, és körbe volt tekerve egy vékony kötéllel. Úgy gondolta a munkás, hogy biztos véletlenül hagyták ezt a vonaton, és bevitte az irodába, hogy ellenőrizze ennek tartalmát. Nehezen, de sikerült kinyitni a bőröndöt, ebben egy nő levágott fejét és lábszárait találták meg. A fej újságpapírba volt tekerve a Lidové Noviny prágai kiadásába. A bőröndbe találtak még egy rózsaszín női overallt is, és egyes források szerint egy helyi magazint is, de ebben nem vagyok benne biztos. Még aznap, szeptember 2-án Kassán a 2-es számú gyorsforgalmi vonaton egy másik bőröndöt találtak. Ez a vonat is Prágából érkezett, de egy másik a Vilsnovo pályaudvarról, és a bőröndben ugyanannak a nőnek a felső testét találták meg. Az elsőhöz hasonlóan a bőrönd köré egy vékony kötél volt tekerve. A test egy lepedőbe volt takarva, és a bőröndben voltak különböző újságkivágások, férfi fehérnemű, egy szivacs, amit legtöbbször autók mosásakor használtak. Talált ágynemű vagy lepedő sarkára egy K betű volt hímezve. Fontos megjegyeznem, hogy egyes források szerint mindkét bőröndben a testek lepedőbe voltak takarva, és mindkettőre a K betű volt rá hímezve. Nem vagyok benne biztos. A másik dolog, amivel kapcsolatban nem találok magyarázatot, az az, hogy tiszta új volt az alsó nemű, vagy pedig egy része véres volt. Egyes források szerint tisztán találták meg, más források szerint véres volt. Térjünk át a nyomozásra és a boncolásra. A rendőrség szeptember 4-én sajtótájékoztatót tartott, és az emberek segítségét kérték, hogy azonosítsák nem csak az áldozatot, hanem azt a két bőröndöt is, amiben megtalálták őt. Az, hogy sajtótájékoztató kicsit helytelen, ugyanis a nyomozók kiállították a két bőröndöt, a tárgyakat, amelyeket ebben találtak, és a testről készült képeket Prága központjába. Olyan volt, mint egy múzeumi kiállítás. Amúgy az áldozat képeit nem csak a kiállítás keretén belül lehetett megnézni, ez benne volt minden helyi újságban, sőt, még a mozikba is bemutatták. Nyilvánvalóan az áldozat Ottilie volt. Ottilie-t majdnem egy héttel teste megtalálása után két lánytestvére, Marie és Zuzana azonosította be, ők Prágába voltak szobalányok. Térjünk át a boncolásra. Azonosítatlan DNS találtak a nő körmei alatt, ha jól értettem, ez haj lehetett. Kiderült, hogy a gyomrában meg nem emésztett almát, valamint muskotájbort találtak, ezt pár órával halála előtette, már tudjuk hol. Az első vizsgálatok szerint a halál oka fejsérülés volt, az áldozatot kétszer vághatták fejbe húsvágó bárddal, a fejét eltávolították a testtől, mikor az áldozat még életben volt. 7 készszúrás is volt a testen, ezek már halála után történtek. Szexuális bántalmazásnak nem volt jele, és nem voltak kezein védekezésre utaló nyomok sem. Azt, hogy mi is volt a halál pontos oka, a nyomozók időközben átgondolták, és hogy mi az elmélet ma, azt elmondom a videó végén. Az áldozat testét a gyilkosság után megmosták, erre az utal, hogy nem találtak vért a bőröndben. A rendőrség arra következtetett, hogy valószínűleg egy privát fürdőszobában gyilkolhatták meg Ottilie-t. Ezt az elméletet támogatta az a tény is, hogy kókusz rostokat találtak a testen, ebben az időben a fürdőszoba szőnyegeket készítették ebből az anyagból. Meg kell jegyezni, hogy a 30-as években Európa ezen részén nagyon kevés volt a privát fürdőszoba, legtöbb megosztott volt, vagy ilyen közösen használták, és
kevés rá az esély, hogy valaki egy közös fürdőszobában tette ezt volna, szóval az az elmélet, hogy akárki is tette, egy privátban hajtotta ezt a szörnyűséget végre. A rendőrség a nyomozás elején többször kifejezte, hogy az elkövető valamilyen fajta szerhatása alatt volt. Szerintük részeg lehetett, mivel az áldozatot csupán halála után késelték meg, és ezek a vágások nagyon ügyetlenek voltak. A nyomozásról annyit mondok el, hogy kiderült, hogy az egyik bőrönd egy adott pillanatban meg lett javítva, és remélték, hogy így könnyebben megtalálják annak tulajdonosát. Sajnos a környékbeli szakemberek közül egyik sem emlékezett, hogy hasonló bőröndöt javított volna. Azt is sejtették, hogy a bőröndben megtalált lepedő egy adott pillanatban egy ruhatisztítónál is megfordult volna, ugyanis ebben az időben az volt a szokás, hogy különböző hímzéseket tettek ruhadarabok sarkára, hogy tudják, kinek kell visszaadni ezt. Egy szemtanú elmondta a rendőrségnek, hogy szeptember 1-én látott egy kicsi zömök alkatú, sötét hajú férfit, aki feltette a vonatra egy bőröndöt, és egyből le is szállt, és elhagyta a pályaudvart. Ez a tip nem vezetett sehova, aztán el kell azt is mondjam, hogy a nyomozás elején a rendőrség sokat koncentrált olyan férfiakra, akiknek valamilyen fajta orvosi vagy húsfeldolgozó háttere volt. Térjünk át a gyanúsítottakra. Ebben az időben a hátrányos helyzetű nők voltak leginkább áldozatok, ezek közül is leggyakrabban a prostituáltak és hajléktalanok. Az sem volt furcsa, hogy megcsonkított testeket rejtsenek bőröndbe az elkövetők. Nyilvánvalóan ennek ellenére mindenkit megrázott fiatal Otili halála, a brutalitás, amivel elkövették a gyilkosságot, sok spekulációt szült, és sok gyanúsított került a nyilvánosság elé. Az első, akiről beszélni fogok, Joseph Pekny. Ő egy 39 éves kapitány, és ő és barátnője Antonia Koklesova maradtak a fő gyanúsítottak, úgy a nyilvánosság szemében, mint a rendőrség számára. A két személy egymásnak volt az alibije, állításuk szerint együtt töltötték az éjszakát, és miután elváltak a hídnál, nem kerültek még egyszer kapcsolatba az áldozattal. A következő gyanúsított egy Pavlicek nevezetű kapitány volt. Otilia esete megjelent Viktorin Sulc a Szexuális gyilkosságok panoptikuma című könyvében. Ő publikált egy interjút, amit egy ezredessel folytatott. Ez az ezredes elmondta, hogy karrierje elején szolgált egy Pavlicek nevezetű férfival, aki épp 33-ban ment el kirándulni vagy üdülni Prágába. Mikor visszajött Prágából, a kapitány viccelődött vele, hogy biztos ölte meg Otilit, mire a férfi legnagyobb meglepetésére Pavlicek bevallotta, hogy igen, ő tette, és könyörgött neki, hogy ne mondja el senkinek. Mivel meg akarta tartani állását, és kezdő volt, nem mondta el senkinek ezt. A következő információ az eset számomra a legfurcsább része. Következő gyanúsított az utca szelleme, hogy mondjuk így. A korabeli újságok két személyre is használták ezt az utca szelleme becenevet. Azt a szőke férfit becézték így, akivel utoljára látták Otilit, valamint annak a személynek is ezt a becenevet adták, aki 6 levelet küldött a város különböző pontjaira Otili gyilkossága után. Az utca szelleme, vagy Karel XY, azt hiszem a Karel Károlynak a megfelelője, 4 rejtélyes levelet küldött az egyik helyi újságnak, még októberben, és 1 levelet egy másik újságnak. Sokáig mindenki abban a tudatban volt, hogy 5 levél érkezett összesen, de végül kiderül, hogy 6, ugyanis a rendőrség titokba tartotta azt, hogy ők kapták meg a legelső levelet ettől a titokzatos személytől. A levelek állították, hogy az író követte el a gyilkosságot, és egy kézzel rajzolt térkép is volt ebben, mely bemutatta Otili utolsó lépéseit és a gyilkosság pontos helyét is. A következő gyanúsított egy férfi, akinek a családneve Glasera, az egész nevet felteszem a képernyőre, de elég nehéz kiejteni. A férfi csalás miatt tartóztatták le, és azért lett gyanúsított, ugyanis mikor letartóztatták, találtak nála 2 kulcsot. És mivel minden rendőr nagyon tisztában volt Otili esetével, úgy gondolták, hogy ez a 2 kulcs tartozhatott akár a bőröndökhöz is. Később kiderül, hogy a férfi autójának a kulcsa volt, vagy csak az autóhoz tartozott. Ő nem csak ezért volt gyanúsított, hanem azért is, mivel mikor letartóztatták, rájöttek, hogy nem volt rajta alsó nemű. Erre a rendőrség úgy gondolta, hogy mi van, ha a bőröndbe vesztette el az alsó neműjét. A személy autójában vérnyomokat találtak, elmondása szerint ez egy orvérzés során került oda. Szemtanúk, akik látták azt a férfit, aki feltette a bőröndöket a vonatra, beazonosították Glaserát, mint az elkövetőt. Neki később egy ismerősét is letartóztatják majd, akit ugyancsak meggyanúsítanak az egésszel. Az esettel kapcsolatban nagyon sok gyanúsított van, én csak néhányat választottam ki, akire úgy gondoltam, hogy van valamilyen fajta bizonyíték, vagy érdekesebb gyanúsítottak. Az utolsó, akiről beszélni fogok, egy Arnold Girasek vagy Jirasek nevezetű férfi. Ő egy híres helyi sebész volt, akit meggyanúsítottak, mivel a gyilkosság idején Prágában volt, és ugye
a gyilkosság módja miatt érthető, hogy miért. Az eset ma, bár Ottilie családja temette el, sajnos az évek során elveszett sírhelyének pontos helye. Mivel a nőnek nincsenek leszármazottjai, ezért ez egy olyan rejtély, amit lehet, hogy soha nem tudunk meg, sajnos, elég fájdalmas részlet. Az évek során kihűlt az eset, és keveset nyilatkoztak róla. Majd 2017 körül bejelentették, hogy bíznak abban, hogy DNS vizsgálatok erőlehaladása segít majd azonosítani a lehetséges elkövetőt. A rendőrség elmondta, hogy van egy gyanúsítottjuk, és hogy a személynek megtalálták a leszármazottjait, szóval végre DNS vizsgálatokat fognak végrehajtani. 2009-re kellett volna meglegyen az eredmény és a gyilkos felfedése, de ez nem történt meg. Majd sokan úgy gondolták, hogy 2019 után a Covid miatt lelassult ez a folyamat. Mekkora egybeesés, hogy pont idén a rendőrség és különböző kriminológusok bejelentették, hogy tudják, ki követte el a gyilkosságot, és pontosan szeptember 21-én fogják bejelenteni. Szeptember 21-én reggel a sajtótájékoztatót tartottak, és ebből a következőt tudjuk meg. A 2017-es DNS vizsgálatok során a rendőrség felkutatta Antónia leszármazottját, és kértek tőle DNS mintát. A minta nem egyezett meg, így a rendőrségnek más utat kellett találnia. Ezért is késett amúgy a gyilkos felfedezése 2019-ben. Ezután átnéztek meg annyi megmaradt esetdokumentumot, megmaradt levelet, újságcikkeket, stb. És így jutottak a következő következtetésre. A gyilkos Pekni kapitány volt, és annak szeretője Antónia pedig lehetségesen segített neki. A rendőrség azt is elmondta, hogy a gyilkosság módjáról is megváltozott a véleményük, vagyis a sérülések sorrendjéről pontosabban. Az áldozatnak először elvághatták a nyakát, majd fejbevágták, majd leszúrták. Szabja vagy húsvágó bád okozhatta a fejsérüléseket. A sajtótájékoztató során azt is kifejezték, hogy a nyomozók sok hibát elkövettek az első 24 órában, például nem vették le rendesen Ottilie új lenyomatait, mert ha helyesen tették volna ezt, akkor hamarabb rájöttek volna a nő kilétére, és valószínűleg hamarabb elkaphatták volna a gyilkosokat. Hát igen, ez az eset elképesztő egybeesésekkel jár. Amúgy nagyon meglepődtem azon, hogy ez alatt a sajtótájékoztató alatt milyen könnyen csak kimondták a gyilkosok nevét. Azt is bevallották, hogy körülbelül 80%-ban biztosak, hogy ők az elkövetők. Ahogy már elmondtam, a két személy egymás alibije volt, viszont a mostani nyomozók felfigyeltek arra, hogy ez a szemtanú vallomás a két személytől megváltozott több mint kétszer, és ekkor kezdtek igazán utána nézni. Hogy pontosan hogyan juthatott vissza Ottilie, Pekni és Antónia házához, nem tudhatjuk, ezt nem említették meg, szóval itt tartunk ma. És igen, ez volt Ottilie Wronska esete. Nagyon szomorú, hogy családja soha nem tudta meg, mi történt a lánnyal. 90 évet kellett erre várni, mivel az akkori nyomozók nem voltak elég jók, legyünk őszinték, mivel nem a DNS miatt oldották meg ezt az egészet, szóval. Tudom, hogy Ottilie-nek nincs már leszármazottja, de így utólag is őszinte részvétemet kívánom. El se tudom képzelni, mint ment keresztül a család egy ilyen brutálisan elkövetett gyilkosság után, és Ottilie 22 évesen nem érdemelte ezt meg, az egész élet előtte állt, és nem volt a legjobb szituációban jelenleg, de esélye sem volt megváltoztatni a sorsát, esélye sem volt sikeresnek lenni, esélye sem volt ahhoz, hogy elérje azt, amit legjobban akart, férjhez menni. Közösen ma itt emlékezünk meg Ottilie-re. Nincsenek már leszármazottai, sajnos családtagjai már rég elhunytak, de mi emlékszünk rá, és mi tudjuk, milyen igazságtalan az, ami történt vele. Ez volt a mai eset. Mint mindig, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és ma köszönöm szépen a Surfshark VPN-nek is, hogy szponzorálta ezt a videót. Még egyszer, ha szeretnétek erre meg ajánlatot, sokkal olcsóbban megkapni, és 3 ingyenes hónapot, akkor klikkeljetek rá a leírásban található linkre, vagy pedig, mikor megvásároljátok, használjátok fel a képernyőn látható kódot. Mint mindig, vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk később. Sziasztok!